Az 5 gólos vezetés tudatában most már a szépségét is meg kell küzdeni, és a szép játékot próbálják a hernádiak. És ez egy nagyon okos dolog volt. És ott a 6. Ott a 6. És Krizsán László gyönyörű cselt csinált, és csodálatos gólt lőtt. És fog kapni Krizsán Laci sajnos egy sárgát, valószínű, mert lekapta magáról a mezt, ahogy kiszaladt a pálya szélére. Egy kupacban a hernádiak. A 16-os fog kapni közben egy sárgalapot a vetkőzésért. És ezt ő is tudta természetesen. Közben már a hernádiak gyűjtik a pezsgőt, hiszen azt hiszem, hogy ebből pezsgőzés lesz a mérkőzés végén. Közben a játékvezető egyeztet, hogy ki kap